Sziasztok! Azért ilyen szar a hangom, mert tegnap a 32 fokba a pincegödörben dolgoztam, és utána kimelegedve befaltam egy csomó jéghideg dinnyét a hűtőből, és valószínűleg sikerült megfázatnom a torkomat, és ezért estére már megfájdult, meg be is dagadt a mandulám, és hát ezért itt tudok ilyen hülye hangon beszélni, másrészt meg mivel nem is aludtam jól, ezért fáradt vagyok, és ma nem volt erőm a pincén dolgozni. Egyébként lesz róla nem sokára megint videó, mert végre hamarosan kész lesz teljesen a gödör, meg végre a szennyvízcső elvezetést, meg kiváltást meg tudom csinálni, és akkor lesz majd róla egy videó, de mivel ma nem volt erőm azon dolgozni, azt folytatni, ezért a feleségem kis autóján fogok dolgozni, mert munka viszont van mindig végtelen. És mivel már régóta esedékes a hátsó lengéscsillapítók cseréje, és már vagy 2 hónapja meg is van az alkatrész, hát már nagyon itt az ideje, hogy megcsináljam, és megmutatom nektek is, hogy kell. Meg ennek kapcsán elmondom azt is, hogy szerintem, hogyha valakinek ilyen városban futkosó, vagy faluból városba bejárós kisautó kell, akkor még mindig 2026-ban is szerintem miért jó választás egy Seicento, annak ellenére is, hogy mivel 2010-ig gyártották, a legfiatalabbak is már 15 évesek elmúltak. Tartsatok velem ma is! Van itt 2 ilyen rámpám, amit még korábban csináltam, erről van egyébként külön videó, itt meg tudod nézni, amikor ezt hegesztettem autószereléshez. Erre is ráállhattam volna, de az a helyzet, hogy inkább az volt a cél, hogy itt a kerék ugye lejjebb kerüljön, tehát ne a kerékkel együtt emelkedjen az autó, ha a rámpára ráállok, akkor ugye a kerék is emelkedik, hanem hogy itt ez a hely megnőjön, és ezért inkább egy krokodil emelőt raktam ide, ennek a kocsinak itt bent hátul van egy ilyen, hát nem merev tengely, mert ugye itt hátul mindkét oldalon független felfüggesztés van, de mégis valójában ezt a független felfüggesztést egy ilyen vastag cső, ami a kocsi aljára van felcsavarozva, azt tartja, és ezt a vastag csövet támasztottam meg itt a krokodilemelővel, és így egy olyan körülbelül 8-10 centit emeltem a kocsin, így azért ide, látod, egy kicsit ki is nyúlt a lengéscsillapító, meg itt azért nagyobb lett a hely, itt azért könnyebb lesz most dolgozni. Amit amúgy így szoktam megtenni az ilyen egyszerű munkáknál, hogy ide lerakok egy ilyen kartont, hogy mégse a betonon kelljen feküdni, aztán akkor így szépen be lehet mászni a kocsi alá, és basszus, most látom, hogy a kipufogó meg, hát már lehet, hogy még nem lyukas, de eléggé elkezdett rozsdásodni. Itt azért ez már nem olyan vicces. Meg itt már puposodik is. Nincs még szerintem átlyukadva, meg a hangján nem is hallatszik, de ezzel majd azért foglalkozni kell már valamikor. De emiatt azért olyan nagyon nem aggódom, mert ugye itt jön képbe az egyik érv, ami szerintem még 2026-ban is a Seicento mellett szól, hogy egyszerűen őrületesen olcsó hozzá az alkatrész. Itt van ez a TRV márkájú hátsó lengéscsillapító pár, egy teljesen jó minőségűnek kinéző cucc, és ez a 2 darab volt 16 000 forint. Ehhez az autóhoz, hát ez azért a manapság érvényes általános alkatrészárak figyelembevételével egy meglehetősen kedvező ár, és nagyjából minden így van ehhez az autóhoz. Egyrészt ez egy nagyon egyszerű konstrukció, ezt a típust 1997-ben kezdték el gyártani, először 700, majd 900 köbcentis karburátoros motorral, és aztán később lett 1100 köbcentis 54 lóerős injektoros, ebben is olyan van, ez egyébként egy 2007-es modell,
2010-ig gyártották, tehát ez már majdnem a legvégén készült, de hát ez egy, hogy mondjam, ennek a típusnak a múltja nem csak 97-ig nyúlik vissza, hanem annál sokkal régebbre, 1980-ig, ugyanis a Kocka Pandát 1980 óta gyártották, és az ennek a közvetlen elődje volt olyannyira, hogy gyakorlatilag csak a karosszéria formája, ugye az egy teljesen szögletes autó volt, nekünk volt olyanból egyébként egy összkerekes, ez meg ugye egy ilyen legömbölyített, de valójában a karosszérián alatti dolgok, a futómű, a teljes hajtáslánc, a motor, a váltó, a fűtési rendszer, meg minden teljesen ugyanaz, a padlólemez, minden tök ugyanaz. Tehát valójában ez már egy több mint 45 éves konstrukció, hát erre szokták mondani, hogy na ez már egy kiforrott dolog, hát nem is nagyon szoktak ezek meghibásodni, nyilván az idővel, ugye ahogy mondtam, a motort is folyamatosan növelték, meg fejlesztették, meg az összkerekes Pandán azon itt hátul laprugó volt, merev tengellyel, ennek meg független a felfüggesztése, meg egy csomó mindenbe fejlesztették, de azért nagyon sok mindenben ez egy régi módi, nagyon egyszerű, könnyen szerelhető, nem elektronikát, meg ilyesmiket szinte alig tartalmazó autó, és ezért szerintem nagyon könnyen, kevés pénzből fenntartható, nem is nagyon romlik el, és ha esetleg mégis, akkor könnyen javítható, bármilyen szervizben értenek hozzá, nem kell hozzá különösebb célszerszám, meg elektronikus berendezés, meg semmi, meg mivel nagyon-nagyon sokat gyártottak belőle, ugye 13 évig gyártották, ráadásul nagyon-nagyon sok készült belőle, és emiatt egyrészt mostanra már bontott alkatrész is nagyon sok van hozzá, másrészt meg még mindig vannak olyan utángyártó cégek, amilyen például a TRV is, akik készítenek jó minőségű, új utángyártott alkatrészeket hozzá, meglehetősen kedvező áron. És szerintem, hogyha valaki olcsón keres egy futkosós autót, akkor ezek, hogy mennyiért lehet javítatni, meg fenntartani, ezek nagyon fontos szempontok. Egy ilyen autó olyan 2 és 400 000 forint közötti áron kapható. Mi ezt körülbelül 5 éve vettük, akkor ez a legeslegdrágább volt a használtautó.hu-n, ez 800-ba került, de akkor volt benne 26 000 kilométer, és egy budapesti néni volt, aki csak a városban használta, és garázsban tartotta, hát majd látni fogod, hogy ugyan a kipufogó már elkezdett rozsdásodni, de az alja az még most is rozsdamentes, a gyári alvázvédő van rajta, nagyon jó állapotú. Az autó attól eltek nyitva, hogy a néni nem nagyon tudott parkolni, és itt mind a 4 sarka össze-vissza van tolatva, a garázsajtón nem fért be sokszor, de ezek esztétikai hibák, de egyébként nagyon jó, szinte újszerű állapotban volt az egész alja, meg a beltere, meg minden. Úgyhogy ha kifogsz egy jó példányt, akkor annak ellenére, hogy a legfiatalabbak is 16 évesek, ez szerintem még sokáig tud szolgálni, főleg mivel olcsó alkatrésztel lehet javítani. Na nézzük ezt a lengéscsillapítót végre. Ja, és természetesen az első kerekek alá raktam előre meg hátra is egy-egy téglát, hogy nehogy elguruljon így, hogy egy picit fel van emelve, bár az összes kerek elejér igazából. Úgy van megcsinálva, természetesen logikus módon, hogy a két oldalon nem egyforma kulcs kell, hanem az egyik oldalon 17-es, a másik oldalon pedig 19-es, hiszen az embereknek viszonylag ritkán van egyforma méretű kulcsuk otthon. Aha, hát igen, persze. Arra lehet számítani ilyenkor, hogy egy 19 éve meghúzott csavar az nem fog egyből engedni, bár ezzel együtt nézd meg, egyáltalán nem rozsdás a futómű, teljesen jó állapotban van, a csavar sem rozsdás, úgyhogy ez még így egy könnyű dolog lesz, remélem. Hát nyilván egy ütve csavarozóval ezt egyszerű lenne leszedni, csak hát se ide nem fér be, ha fölemelném a kocsit és levenném a kereket, akkor ide még csak ide férne az ütvecsavarozó, de ott fönt, nem tudom mennyire látszik így a kamerán, ott fönt itt mind a két oldalról egy-egy
1-2 centi van csak mellette, tehát oda semmiképpen nem fér be ütve csavarozó. Egy ilyen gumikalapácsot hoztam. Hoztam ilyen csavarokat, szerintem ez M8-as, ha jól rémlik, és akkor különböző hosszúságúakat. Meglátjuk, hogy mi fér ide. Vagy a... Itt van a csavar. Nem olyan vészes, nem nagyon rozsdás. Inkább talán az volt a baj, hogy itt poros volt a menet. Azt lehet, hogy érdemes ilyenkor előtte egy drótkefével leszedni, majd a következőknél azt fogom csinálni, mielőtt elkezdem letekerni az anyát, mert akkor itt ezt a port így berágja maga alá, és akkor attól megszorulhat. Na, az alja kijött, hát most jön a nehezebb része, ott fönt a teteje. Na és az van, hogy ide az egyik felére ráraktam a 17-est, ide a másik felére rárakom a 19-est, de ez így nem elég hosszú az erőkar, nem tudom megmozdítani. És ugye ilyenkor mit lehet csinálni? Hát meg kell toldani egy másik kulccsal, mutatom, hogy hogyan. Így ide bele lehet. Így ide bele lehet akasztani. Így. Látod? Mutatom. És akkor, ha így rakod föl a helyére, akkor ez így meghosszabbítja. Kétszer olyan hosszú lesz az erőkar, és így már elég ahhoz, hogy megmozdítsa a csavart. Mert itt meg még ütni se tudtam volna, szóval. Na. Közben utána néztem a kipufogó dobnak, a hátsó kipufogó dob az előre menő csővel együtt, meg a függesztő gumi elemmel együtt 14.620 forintért már kapható, szóval na, ez is mutatja, hogy nagyon olcsók az alkatrészek ehhez az autóhoz. Hát azt azért így a beltérről el kell mondani, hogy ez nem egy luxus autó, sőt, ennél puritánabb autót én nem nagyon láttam. Talán az első generációs Dacia Logan volt ennél szörnyűbb minden szempontból, de hát ez is a leggyengébb minőségű műanyagokból van, minden műanyag, még van olyan a műszerfal alján, ahol itt például ahol a rádió alatt, itt rendesen itt ilyen sorjás az éle, így nincsen lecsiszolva, vagy hát olyan az öntési minőség, hogy ilyen éles sorjája is van. Meg hát nézd meg, minden nagyon egyszerű, a műszeregység az csak üzemanyagszintet, meg sebességet mutat, és végig vízhőfokot se. A kormány is ilyen, hát ilyen puha, de ilyen műanyag, ez minden műanyag. Igazából amúgy szerintem aranyos, látod cuki, hogy ez is ilyen más színű, és akkor ilyen kerek gombok, meg ilyesmi. Ilyen szempontból jól néz ki, de hát az anyagminőségre nem valami komoly. A kesztyűtartó az semmi, látod, az egy ilyen bemélyedés a egybefüggő műanyag burkolatban, meg alul ott van még egy ilyen kis tartó. Az ajtóburkolat is, ez nem szövet, hanem ilyen nem is tudom, ilyen gumimatrac anyag, minden műanyag. De hát igazából éppen ettől tud olcsó lenni ez az autó. 2007-ben, amikor a néni vette a újonnan, megvan róla az eredeti számla, akkor 2 millió forintba került. Na most ez már akkor is nagyon kevés volt, ennél nem volt olcsóbb autó. És igazából, hogyha tényleg arra kell, amire a feleségem, a Gabi használja, hogy bejár a munkahelyére, összesen 25-30 kilométert megy vele egy nap, oda-vissza ennyi összesen,
akkor igazából ez nem probléma, hogy ilyen az ülése arra a távra nem kényelmetlen. Egy régi első generációs Suzuki Swiftnek sokkal kényelmetlenebb az ülése, igazából ez ahhoz képest normálisan el lehet benne ücsörögni, még hosszabb távon is. 50-ig lakott területen belül egész jól gyorsul, 100-ig lakott területen kívül országúton el van, képes az autópálya tempóra, de azt már mondjuk nem szereti azért ez a futóműve, sem arra van méretezve, meg azért ez egy nagyon rövid tengelytávú, keskeny és könnyű autó, de éppen azért, mert könnyű, ezért a fogyasztása is nagyon jó. Azzal együtt, hogy ez egy nagyon régi motorkonstrukció, de mivel 750 kg a kocsi összesen, ezért így is ilyen 5 liter körül simán el lehet vele járni, úgyhogy városba, tehát szinte folyamatos városi üzemben. Úgyhogy nem drága az üzemeltetése sem. Szerintem, és ahogy mondtam ugye az előbb, 2-3, maximum 400 000 forintért vehetsz már egy olyat, ami még elfogadható állapotban van. És még az is egy nagy előnye az ilyen városi használat során, hogy ez egy nagyon pici autó, ez kevesebb, mint 3,4 méter hosszú, és ebből kifolyólag nagyon kis helyre elfér, tehát olyan parkolóhelyekre be tudsz állni, ahova egy rendes, valódi méretű autóval már nem tudnál. Nagyon rövid a tengelytávja, a kerekei kint vannak az elején, meg a hátulján, ezért nagyon kis helyekre, szűk helyekre is be lehet vele fordulni. Ez is baromi nagy előny, amikor az ember a városban használ egy autót, ahova ezzel simán be lehet állni, oda például a CR-V-vel, ami másik autónk, azzal meg se lehet próbálni, mert egyszerűen nem fér be, nem tud befordulni, úgyhogy ez is egy elég komoly érv mellette, hogy pici. Na és közben itt a másik oldalon is elkezdtem kiszedni a csavart, és rájöttem, hogy az előbb erősebb voltam, mint amilyen okos, ugyanis ezen az oldalon ez a nagyobb, a 19-es csavar, az így 3 pöttyel oda van rögzítve ide a futóműhöz, tehát valójában nem ezt kell lecsavarni, az előbb nagyon erős voltam és sikerült, hanem egyszerűen csak ezt a csavart kell kiszedni, és maga az anya az oda van rögzítve, nem nagyon erősen, ezért tudtam ugye elmozdítani a gumikalapáccsal megütve, de valójában az ott oda van hegesztve 3 pöttyel, úgyhogy ti legyetek inkább okosak, mint erősek, nem úgy, mint én. Kijött ez is, hát látszik, hogy azért eléggé akádékul néz ki, de igazából nem is az a baj, mert ez, hogy egy kicsit rozsdás vagy sáros, az nem probléma, de itt ez a sár, itt ez látszik, hogy ilyen olajkifolyástól ragadt rá. Tehát valószínűleg már valamennyi kijött belőle, meg ráadásul az volt a tünet, azt mondta a feleségem, hogy valahogy nem egészen úgy mozog a hátulja, ahogy szokott. Ezért vettem meg az újat, és azt írja az újnak a leírása, hogy előtte így, beszerelés előtt így néhányszor teljesen ki kell húzni, meg visszanyomni, hogy nem tudom, kicsit át legyen mozgatva. Azt hiszem azt írta, hogy 5-ször, vagy nem tudom hányszor, 5-6-szor így ki kell húzni, meg visszanyomni. Ugye a lengéscsillapító, ebben nincsen rugó, a lengéscsillapítónak az a feladata, hogy van benne egy dugattyú, meg valami olaj, és az így lassítja a mozgást, mert hogyha nem lenne lengéscsillapító, akkor a rugó az csak így pattogna, és akkor egy egyenetlen úton az autó így hosszabb ideig utána, egy döccenő után így pattogna, és ez pontosan ezt csillapítja le, azáltal, hogy egy ilyen nehezebb, megnehezíti a mozgást a benne lévő dugattyú, ezáltal ezeket a fajta ilyen pattogásokat szünteti meg, és így a rugónak a mozgását lecsillapítja. Tulajdonképpen ez a feladata. Na, és akkor most ugyanúgy kell betenni, nyilván ahogy a másik volt, de előtte ezeket a csavarokat, nézd meg, ez jobban néz ki, ez tiszta, de ez viszont ilyen rozsdás, úgyhogy egy ilyen drótkefével ezt a rozsdát meg port így lekefélem róla, egyrészt, hogy a becsavarás során ez ne nehezítse meg a becsavarást, hogy itt a menetben
ilyen rozsda meg por van, másrészt mindjárt fújok rá egy kis grafitos zsírt, ami egyrészt meg fogja könnyíteni az összeszerelést, másrészt bevonja a felületet, és ezáltal megakadályozza, vagy legalábbis csökkenti a korróziót egy darabig, amíg rajta lesz itt a csavaron, addig akadályozza, hogy megrosdásodjon, mert az a baj, hogyha egy csavar megrosdásodik, ezek szerencsére nem vészesek, látod, lelkeféltem, és látszik, hogy igazából csak ilyen felületi rozsda volt alatta, a menet az épp, de hogyha hagyja az ember, hogy összerosdásodjon egy csavar rendesen, akkor aztán tényleg szétszedhetetlenné. Itt a bal oldalon a kipufogótól jóval nehezebb hozzáférni. Ugye itt van az alsó, és ott van a felső rögzítési pont. Így. Ja, és a szemüveget azért viselem, mert hogy ne menjen el a pofám. A lepotyogó porral, meg egyéb dolgokkal. Na. Jó. Így bezsírozva, beolajozva. Tök könnyen megy bele a csavar. És akkor ide lehúzzuk a másik felét. A másik csavar. Rajta a két alátét, azt nem is vettem le. Na, mi van? Ennyire már nem akar lenyúlni ez a lengéscsillapító. Egy milliméterrel följebb nem nyúlik ennyire ki, egy nagyon picit engedek le az emelőn. Ennyi már elég is. Ahogy. Viszont ahhoz képest, hogy milyen kicsi ez az autó, ahhoz képest a csomagtartója elfogadható. Hát így alapból nem nagy, meg itt viszonylag magasan van ez a perem, látod, ott beljebb, ott lejjebb van a csomagtartónak az alja, tehát ezen a kb. 20-25 centi magas peremen át kell emelni a dolgokat, de mégis egész nagy ez a nyílás, hogy például akár egy kapálógépet is be lehessen tenni. Egyébként azt hiszem 170 liter a hivatalosan megadott csomagtartó méret, de nyilván így a kalaptartó íg, hogyha azt kiveszed, akkor már is nagyobb. Az ülés pedig egyébként nézd meg, ilyen fémlemez a hátulja, szóval na tényleg, ahogy mondtam, nagyon egyszerű ez az egész. Ráadásul egybe dönthető a hátsó ülés támla csak, és még hátul fejtámla sincs. De az ülés, a támla úgy ledönthető, elől az ülőlapot fel kell hajtani, mármint a hátsó ülésnek az ülőlapját, és akkor ezt a támlát teljesen síkba lehet dönteni, és akkor ez a fém felület lesz a padló, gyakorlatilag ide a csomagtartó síkjába lehet dönteni, és úgy viszont, hát ez szerintem minimum 1 köbméter, de inkább nagyobb a raktér, meglepően sokat lehet bele pakolni, úgyhogy ilyen szempontból is jó, és hát ugye az meg, hogy itt hátul is nézd meg ez az oldalsó burkolat, ez is egy ilyen kemény műanyag, ami nem annyira szofisztikált, de cserébe viszont nem kell félteni, tehát amikor pakolásra használod és berakod a dolgokat, akkor nem fogsz azon aggódni, hogy a bőrkerpit vagy a finom textil megsérül, szóval még ilyen szempontból is lehet hátrányként tekinteni arra, hogy ennyire puritán anyagokból van, de bizonyos szempontból ez előny, mert nem kell félteni, és nyugodtan lehet használni. Itt van az egyik,
És itt pedig a másik kicserélve. És hát ennyi volt a kis autó bemutató is, sokkal több mindent tudnék róla mondani, hiszen már elég régóta használjuk, de szerintem ahhoz, hogy meg tudjátok ítélni, hogy milyen is lehet egy ilyen Seicento, ahhoz ennyi elég. És hát ezek után lehet, hogy meglepő lesz, amit mondani fogok, hogy hát nem az a tervünk, hogy ezt megtartjuk örökre, hanem le akarjuk cserélni. Méghozzá egy elektromosra. Most például a Citroen C0, Mitsubishi i-MiEV és Peugeot Ion, talán 3-ast nézzük, ez ugyanaz a Mitsubishi gyártmány, ez egy nagyon kicsi, körülbelül ekkora méretű, mint a Seicento villanyautó. Korban is nagyjából hasonló, ezek is ilyen 10 évesek már. Hát jóval drágábbak, mint egy Seicento, mivel hogy elektromosak, de mivel most már egy elég komoly napelemrendszerünk van, hát ahogy láthattátok is a videóimban, vagy ha nem, akkor itt meg tudjátok nézni, meg éppen most csinálok egy második ugyanakkor a napelemrendszert, lesz áramunk bőven, úgyhogy ilyen szempontból is célszerű lenne egy elektromos autó, meg olyan szempontból is, hogy most megint hormozi szoros, meg az üzemanyagárak, meg aki tudja micsoda, meg amúgy is kifelé megy a világ szerintem a fosszilis tüzelőanyagok korából, és érdemes lenne ezzel haladni. Én egy kicsit óvnám a környezetet is, meg hát tényleg akkor nem kell attól tartanod egy elektromos autóval, napelemrendszered van, hogy lesz-e benzin a benzinkúton, vagy mennyibe kerül, hanem csak bedugod a konnektorba és feltöltöd. Ez a terv, hát hogy mikor jön össze, az még kérdés. Hogyha összejön, akkor nyilván majd arról is fogok videót készíteni. Remélem, hogy ez a mai is hasznos volt a számotokra. Hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!